A terhes gondozás során ugyanúgy 3-4 hetenként várjuk a kismamákat, és minden egyes genetikai és minden ultrahangvizsgálatra lehetőség nyílik nálunk. A szülésnél pedig, hát ami igazából egyedi a kórház az, hogy nem csak az egyágyas szülőszobánk, ahol természetesen a férj is jelen lehet a szülésnél végig, még császármetszésnél is, a műtőbe is bejöhet, hanem a szülés után a kórtermeink úgy vannak kialakítva, hogy minden egyes kórterem egyágyas, illetve pontosabban van még egy ágy a kórteremben, az pedig a hozzátartozóknak van fenntartva, így általában legtöbbször a férj, aki a szülés utáni néhány napot, általában 3 vagy esetleg 4 napot a kórházba szeretné tölteni, akkor az egész család, férj, feleség együtt ezt megteheti. Így igazából a szülés utáni órák, és legintimebb néhány nap, amely az egész család a újszülöttel együtt lehet, és hát együtt tanulhatják tulajdonképpen a nem könnyű feladatot, hogy mégis hogy működik az újszülött, hogy tudnak együttműködni a babával, és ehhez a megfelelő neonatológiai hátteret is tudjuk biztosítani, ami a legfontosabb talán,